idő jelentős részében egymagam vagyok itthon. Ki kellett alakítanom egy rendszert arra az esetre, ha például rám jön az infarktus, vagy valami hasonló. Ezt meg is osztom veletek ebben a videóban, mivel hasznos lehet mindenkinek, és ahogy a statisztikákat elnézem, már fiatalabb életkorban is. Mielőtt belekezdenénk, szeretném megköszönni a videó szponzorának, az Ormos Intézetnek, hogy támogatta ezt a videót is. Elérhetőségük a videó alatti leírásban megtalálható. Az első számú fontos dolog, amit meg kell értened, az az, hogy ismerd fel a tüneteket abban az esetben, ha infarktusod lenne, hogy megmentsed a saját életed. Továbbá fel kell készülni egy ilyen esetre, hogy amennyiben beüt a mennykő, ne pánik és kapkodás legyen, hanem a lehető legjobb esélyek legyenek. Erről szól a mai videó, főként arra fókuszálva, hogy mi van, ha egyedül vagy otthon, amikor ez megtörténik. Mielőtt még tovább mennénk, szeretnék valamit tisztázni itt, és ez a következő. Mi a különbség az angína és a szívroham között? Ezzel kezdünk, és a továbbiakban mondom majd el a gyakorlati tudnivalókat, teendőket. Angína, biztos hallottátok már ezt a kifejezést. Mi az az angína? Az angína alapvetően a mellkasi fájdalom szindróma, tehát amikor az angína szót használjuk, akkor mellkasi fájdalomról beszélünk. Ha nincs mellkasi fájdalom, az nem angína. Az infarktus az angínához nagyon hasonló mellkasi fájdalommal jár, de van köztük különbség, elég jelentős. Az angínák akár évekkel megelőzhetik egy infarktus kialakulását. De lehet-e szívroham előzetes angínák nélkül? Abszolút lehet. Az összes szívroham 25%-a figyelmeztető jelek nélkül is előfordulhat. Ezért egyrészt tudni kell, hogy mi a különbség az angínás fájdalom és az infarktusos fájdalom között, mert ezáltal lehet már az első mellkasi fájdalom esetén sejteni, hogy mire számítson az ember. Létezik ritkán csendes infarktus is mellkasi fájdalom nélkül, ez ritka. Ha az angína, tehát a mellkasi fájdalom része a klinikai képnek, akkor a szívroham alapvetően az angina tüneteit mutatja, de erősen felnagyítva, vagyis klinikai szempontból a szívroham egy nagyon rossz anginának néz ki, vagy érződik. Mi okozza ezt a fájdalmat? A koszorú ereg görcse okozza angina esetén, ami létrejött attól, hogy esetleg valami fajta plakk alakul ki, és szűkül ott az ér, és ezért begörcsölnek az erek. De az infarktusban ugyanezeknek az ereknek az elzáródása az ok, és emiatt is nagyon hasonló a fájdalom. Érdemes beszélni arról, hogy melyek az angina tünetei, mert infarktusban nem csak súlyosabban mutatkoznak, hanem nem is múlnak el. Tehát szívroham esetén súlyosabb, hosszantartó anginaszerű fájdalom van, ami nem szűnik meg akkor se, a beteg beveszi az esetlegesen korábban szedett angina elleni gyógyszereket. Az anginás mellkasi fájdalom egy jól ismert szindróma, amely felveti annak a lehetőségét, hogy szívroham következik be hamarosan. Tehát valójában az infarktusnak az előjelzője, előszobája. A tipikus anginában a páciens súlyos mellkasi fájdalmat ír le a szegycsont alatt, ami azt jelenti, hogy olyan érzése van, mintha a fájdalom a szegycsont alól jönne. Ennek a fájdalomnak a minősége többféle lehet, egyes betegek éles, súlyos fájdalomként írják le, mások nyomasztó fájdalomszót használják, mint hogyha valami nagy nehezék lenne a mellkasukon. Néha azt mondják, hogy a fájdalom nem is a mellkasban van, hanem a mellkas bal oldalára sugárzik fel, a karba, az állkapocsba, a nyakba. Tipikus angínában vannak más tünetek is, amelyek együtt lépnek fel a fájdalommal. A légszomj nagyon gyakori. A páciens oxigén szintje teljesen rendben lehet, és mégis légszomjat érez. Ezen kívül erősen izzadhatnak is a betegek, mintha az izzadtság csak úgy ömlene az arcukba, akkor is a hűvös szobában vannak. Tehát ennek semmi köze nincs a szoba hőmérsékletéhez. A negyedik tünet a hányinger. És ez olyan súlyos is lehet, hogy a beteg valóban hányni fog. Az angina tünetei általában akkor jelentkeznek, amikor a beteg valamilyen fizikai tevékenységet végez, sétál, fut, lépcsőn megy. Ha csak angináról van szó, nem pedig szívrohamról, a tünetek általában pihenéssel el is múlnak.
A betegek azt mondják, hogy a tünetek jönnek-mennek, előfordulhat, hogy csak néhány percig tartanak, de általában nem tartanak tovább ezek a tünetek angina esetében 20-30 percnél. Hangsúlyozom, ha csak angináról van szó. Minél tovább tartanak a tünetek, annál valószínűbb, hogy valódi szívinfarktusról van szó, de ezt a 20-30 percet nem úgy kell érteni, hogy mindig ennyit kell várni, mert ha infarktus miatt vannak a tünetek, az rettentő hosszú idő egy akut helyzetben. És az 5. elem az, hogy mi történik, ha a beteg nitroglicerint kap. Aki anginázik, annak ezt adja az orvos, és kap utasítást is hozzá. A nitroglicerin egy kis tabletta vagy spré, amit a nyelv alá kell tenni vagy fújni, és innen gyorsan felszívódik. Hatására a szív-koszorúserek megnyílnak, tehát a korábban említett érgörcs megszűnik. Emiatt enyhülnek az anginás tünetek. Viszont itt a nagyon lényeges dolog, az infarktusban érelzáródás okozza a fájdalmat, ami a görcsoldó gyógyszertől nem szűnik meg. Ezért a nitroglicerin készítmények nem csak gyógyszerek, de fontos diagnosztikai ismeretet is adnak az orvosnak. Ha olyan beteggel találkozunk, akinek mellkasi fájdalma van, és nitroglicerinnel csillapodik, ott nagyon gyanús a szívbetegség, de akkor még csak angina van. Nem kell azonban minden tünetnek egyszerre jelen lennie. Az a ritka beteg, aki úgy jelentkezik a sürgősségi osztályon, hogy minden elem megtalálható ezekből. A súlyos mellkasi fájdalom, amely a test bal oldalára sugározik, a szívrohamhoz kapcsolódó fájdalom klasszikus leírása, de itt is lehetnek eltérések. Tehát nem a szív fáj, ahol a szív van, nem az fáj, szegcsontból kiinduló, de sugárzik bal oldalra. A betegeknek lehetnek nagyon homályos tünetei is, például emésztési zavar tünetei, mint ha valamit evett volna, érezhet szabálytalan szívverést, akár el is ájulhat, vagy csak nagyon fáradtnak érzi magát. Mitől lesz az infarktus, azaz a koszorúér elzáródás? Ha a szív koszorú erejében felhalmozódik a koleszterin, a zsír és más anyagok, amelyeket plaknak nevezünk, így összességében, és ez korlátozza a vérátáramlást, az oxigén nem tud eljutni a szívsejtekhez, és a szívizom pusztulni kezd. Aztán az egyik artériában a véráramlás teljesen blokkolva lesz, megáll, mondjuk egy elszabadult vérrög miatt. A vérrög nem feltétlenül azon a helyen keletkezik, ahol elzárja majd az eret. Létrejöhet egy nagyobb artériában korábban, mondjuk egy plak tetején, és onnan lesodródva addig úszik, addig megy, amíg annyira szűkké válik a keresztmetszet, hogy már nem tud tovább menni, és megakad. A megakadás az azt jelenti, hogy abba az érbe, ahol ez megakadt, onnan tovább nem halad elég vér, tehát a szívizom terület, amelyet az adott kicsi ér ellát, nem kap oxigént. A károsodás nem azonnal lép fel, van jó pár perc cselekedni. Ha nem cselekszünk, ezen a területen nem folyik vér. Emiatt a szívizomsejtek az idő múlásával egyre jobban károsodnak. Ezért a legfontosabb az, hogy a vér nagyon gyorsan megint haladni tudjon ebben az artériában. Ismétlés a tudás anyja, tehát még egyszer. Szívroham leggyakoribb tünete a mellkasi kényelmetlenség, nehézség, szorító érzés, nyomás, akár fájdalmas égőérzés is lehet, vagy karzsibbadás, teltségérzet is. Lehet olyan szorító érzés, mint hogy egy elefánt ülne a mellkasodra, ezt is néha szokták betegek mondani. A fájdalom a karokba, hátba, nyakba, állkapocsba is sugározhat. Ezeket érdemes megjegyezni, valamint lehet légzési nehézség, és úgy érezheted, mint a kifulladtál volna, holott mondjuk nem szaladtál. Azt érzed, hogy a semmiből egy hideg izzadás jön rád, érezhetsz még teltségérzetet, vagy mintha emésztési zavaraid lennének, szédülés, ájulásérzés, émegés, hányás. És ugye, ahogy mondtam, egyfajta erős fáradtságérzés is felléphet. Aki bármilyen típusú szív- és érrendszeri betegségben szenved, vagy cukorbetegsége van, elhízás, magas vérnyomás áll fenn, ezek mind hajlamosítatnak a szívrohamra, tehát ezeknek az embereknek sokkal inkább gondolni kell erre, mint mondjuk egy 20 éves leánykának, akinek valamilyen mellkasi fájdalom érzése van, ott nem nagyon valószínű, hogy infarktus miatt van, talán más. Na most, térjünk rá arra,
Hogyha szívroham történik veled, és egyedül vagy, mit tehetsz, hogy túléld? A legfontosabb teendő szívroham gyanúja esetén hívni a mentőt. Azonnal. Az idő rengeteget számít. Mindig őket hívjad, mielőtt bárki mást, és ami a legfontosabb, amikor beszélsz a diszpécserrel, ő el fogja mondani, hogy mi a legjobb, amit meg kell tenned, hogy túléld a szívrohamot. Nem a házi orvoshoz kell szaladni, ő is csak annyit tud, hogy kihívja a mentőt. Ne próbálj meg kocsiba ülni és saját magad vezetni a kórházig, akkor, hogyha infarktusod van, vagy nagy a gyanú rá, nem fog menni. Ha nem kezeljük időben a szívrohamot, a szívizom vérreellátása megáll, és 20-30 perc után elkezdődik a szívizomsejtek tartós károsodása. Hosszabb idő után a szívizomsejtek nem lesznek helyreállíthatók, sőt, egyre nagyobb terület adott esetben kerül bele ebbe az elhalásba. Tehát gyorsan kell odaérni a kórházba. Nem szomszédasszonyhoz futkosni, nem a körzeti orvoshoz elmenni, hanem hívni a mentőt. Következő nagyon fontos lépés, aspirin. Egy darab 325 mg-os nagy aspirin tablettát kell megrágni, és nem egyből lenyelni. A szányálkahártyáján át gyorsan fel tud ez szívódni, a gyomorról meg ki tudja, hogy éppen mi van, attól függő, hogy mit ettél, vagy esetleg hány ingerőd van, kihányod. Ha csak ez a kisebb fajta baby aspirin, vagy ilyen aspirin protect van otthon, akkor abból 2-3 darabot kell ugyanúgy elrágni. Ezt az első tünetektől számított 30 percen belül meg kell tenni, de leginkább azonnal. És itt van rögtön egy fontos dolog, amivel készülni kell egy ilyen esetre. Lehet rá előre készülni. Kell venni egy egész levél, ilyen nagy aspirint, és ollóval felvágni, remélhetőleg ugye alufóliában van, és a lakás több pontján elhelyezni a tablettákat olyan helyen, ahol ott marad, emlékszel rá, és nagyon könnyen megtalálod. Persze nem árt, hogyha a gyerek vagy unoka nem fogja eszegetni, megtalálni. Mondjuk ne a kacatos dobozba dugjad, ezt ki kell nyitni, esetleg keresgélni kell, mert tele van ki tudja mivel. Tartsd külön ezeket az aspirineket, hogy szükség esetén gyorsan megtaláld. Ha erős alumíniumfóliában van, a fólia szélét picit be lehet vágni ollóval, úgyhogy még ne nyíljon meg a tabletta. Ez meggyorsítja a bontást, ami ugye hirtelen szükséged van rá, hirtelen kell bevenni, vagy erőtlen vagy, csak egyszerűen fogod, megtéped, és már nyílik is ki. Néha nekem vannak ilyen dolgok, ilyen tabletta, amit beveszek, mondjuk múltkor az ibuprofen van, alig bírtam széjjel tépni, erős alumíniumba volt. Szóval jobb azt úgy megcsinálni, hogy picit bevágva, akkor megfogod, pak, egyből nyílik. A lényeg, hogy nem tudod, hogy a lakás melyik részében leszel, amikor bejut a baj. És adott esetben nem fogsz tudni jönni-menni a lakásba, mert fáj, minden bajod van, nem fogod tudni megtalálni az összes, a gyógyszeres dobozodat a fürdőszoba, vagy ki tudja hol, hogyha ugye nem raktad ki több helyre az aspirineket. Ha még dolgozol, akkor legyen belőle a táskádban és a munkahelyeden is, fiókban vagy a munkaruha zsebében. Nem várhatod el, hogy valaki perceken belül szerez neked ilyet, hogyha munkahelyen leszel rosszul. Az aspirin rágásának a célja pedig az, hogy az aspirin bejusson a véráramba, hogy megakadályozza a vérlemezkék további összecsapódását, az eltömődést, az artériában fellépő vérrög képződést, ami elzárja a vérellátást, ugye esetleg még kicsit föl is tudja oldani. És amikor ezek a tünetek jelentkeznek, ugye félelemérzet is felléphet, stresszt okoz és szorongásosak leszünk. A tudat, hogy előre készültél, segít ebben, nem kell pánikolni. Tudod, hogy hova nyújj az aspirinért. Tehát lehet tenni valahova a konyhába, az előszobába, a hálószobába, a fürdőbe, tehát mindenféle olyan helyre, amit 1 vagy 2 lépés után elérsz. Az aspirin hatásos szer, és ebben a helyzetben minden milliméter az érfalon belül számít. Az aspirin után meg kell próbálnod ellazulni, mély levegőt venni. Ha a hátadra fekszel, tegyél egy párnát a térded alá, vagy tartsad a térdedet valahogy 90 fokba, és tedd fel a lábad egy székre, vagy a kanapéra. Ebben a helyzetben a rekeszizom könnyebben fog működni, elernyed, könnyebben fog működni, így több oxigén tud jutni a szervezetbe. Mivel itt én egyedül vagyok, az aspirint szétrakosgattam a házban több ponton,
A mentőhívás az itt nem egyszerű dolog, nem biztos, hogy beszélnek angolul, ezért a tulajdonossal egyeztem meg abban, hogy ilyen esetben őt hívom fel, ezt nektek nem kell csinálni, hívjátok a mentőt. Ha hívom és azt mondom neki, hogy mentő kell, akkor egyből hívja a mentőt, és mondja a címet, hova kell menniük. Megtaláltuk a legközelebbi kórházat, ahol megfelelő kardiológiai osztály van, hogy esetleg, ha a mentős ostoba és nem tudja, hova kell menni, akkor oda vigyen. Intenzív kardiológiai osztály kell. Ha valaki faluhelyen lakik, otthon ugye ez nem mindig egyszerű, érdemes kideríteni, hogy hol van a legközelebbi ilyen ellátóhely. Tehát kardiológiai osztály, ahol be tudnak avatkozni, megfelelő felszereléssel nem rendelkező kórházba menni, majdnem felesleges. Érdemes kideríteni, honnan jön a mentő és hova visz. Ha 30 percen felül van a kiérkezés, és másik 30 perc eljutni a kardiológiai intenzívre, hát ez nem szerencsés ómen. Legjobb a kardiológia intenzív közelében lakni, főleg ha valaki fokozott kockázattal rendelkezik, például sok állati zsírt ám, de kevés rostot fogyaszt, és abban bízik, hogy 100 évig fog élni, mint nagyapánk szalonna diétán, többes számban, mert az övé pont nem addig élt. A magyar férfiak születéskor várható élettartama jelenleg 73,8 év. Ez a ma születendő gyerekekre vonatkozik. Aki viszont férfi, és most van 60 év körül, és már vágja a centit a nyugdíjig, annak akkoriban, mikor született, csak 66,5 év volt a születéskor várható élettartama. Tehát, ha marad a jelenlegi nyugdíjkorhatár, akkor átlagosan 1,5 év nyugdíjra számíthat. Átlagosan. Persze most jönnek majd ugye a stram 75 évesek, hogy ez nem így van, de igen, csak ahogy ők magasabb kort értek meg, minden ott volt valaki más, aki 50 évesen halt meg infarktusban. Ugye átlagról van szó. Szóval, legjobb a bajt megelőzni, erre a legegyszerűbb és leghatékonyabb módszer az étkezés. A metabolikus szindróma elkerülése vagy visszafordítása, a bélflóra rendbetétele, elegendő mozgás és folyadékbevitel, ami nem szeszből ered. Jó éjszakát!